estét kívánok, szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, Nagykunsági Krónika közéleti magazin műsorunkat látják. Kérem, tekintsék meg ma esti műsorajánlónkat. Kedves nézőink, megnyílt a Siegfried Foltvarró Klub ezévi nagy kiállítása, a témával kapcsolatban Aktuális Kérdések című heti magazin műsorunk mai vendége, a klub vezetője Bojtini Péntek Ildikó. Köszöntöm kedves nézőinket! Tegnap nyílt meg a Siegfried Foltvarró Klub nagyéves kiállítása, a témával kapcsolatban mai vendégünk Bojtini Péntek Ildikó, a Siegfried Foltvarró Klub vezetője. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülök, hogy elfogadta meghívásunkat, és fel tudott kelni a tegnapi nagy esemény után. Köszönöm szépen! Meséljen nekünk erről a kiállításról, hányadik alkalommal rendezték meg? Ez 16. alkalommal került megrendezésre, ez mindig ősszel van, tehát ez már egy hagyomány a Siegfried Foltvarró Klub életébe, az őszi nagy kiállítás. És hát erre mindig nagy-nagy gőzerővel készülünk. Most is ebbe az évben voltunk nagyon-nagyon sok helyen, és próbáltuk azokat a dolgokat bemutatni, amiket tanultunk. Szigorúan csak az utolsó évben készült dolgokat, mivel tavaly volt a nagy jubileumi kiállításunk, a 15 éves, azon nagyon sok mindent bemutattunk, és az azóta készült dolgokat mutattuk csak most be, tehát régi dolog nincs. Beszéljünk egy picit a tavalyi kiállításról, ugye eltelt egy év, hogyan értékeli, hogy sikerült az a kiállítás, hogyan emlékeznek vissza, milyen tapasztalatokat szereztek, milyen visszajelzéseket kaptak a közönségtől, az érdeklődőktől, hiszen nagyon-nagyon sokan voltak a tavalyi kiállításon. Hatalmas rajongó táborunk van, minden évben nagyon-nagyon várják a kiállítást, csak pozitív visszajelzést kaptunk. Mindig nagyon színvonalas a karcagi kiállítás a vidékiektől, főleg ugye most a patchworkösöket említeném, mert nagyon nagy számban meg szoktak jelenni vidékiek ilyenkor nálunk, aminek nagyon-nagyon örülünk, és hát csak pozitívat szoktunk kapni mindig, hogy nagyon ügyesek vagyunk, és csak így tovább. Az idei kiállításnak volt esetleg valami fő témája, vagy fő vonulat egyáltalán? Hogyan készülnek egy-egy ilyen kiállításra? Összeülnek, megbeszélik, mindenki elmondja, hogy mit készített, mit szeretne készíteni, tehát hogy ne legyenek ütközések, mindenki nagyon egyénit mutasson be. Ezt hogy tudják megvalósítani? Hát azért annyira nagyon egyéni nem, ez a színvilágban ütközik az egyéniség. Mindenkinek megvan a kis saját színvilága, amit annyira tudom például én, hogy ez biztos, hogy Erzsike varta, ez biztos, hogy Ági varta. Tehát tudom, hogy milyen színekkel dolgoznak, és ez tükröződik nagyon a munkájukban is, és ebből meg lehet tudni. Különösen nem volt, hanem szintén, ahogy az előbb mondtam, elmentünk vidékre, nagyon sok dolgot tanultunk. És akkor ott a klubban, hogy nagyon a kiállítás, lányok, akkor hogy oldjuk ezt meg. És akkor akinek volt kedve, tehát ugye ez egy nem kötelező dolog, hanem egy szeretett dolog. És akkor akinek volt kedve, és akkor 4-5-en megcsináltuk az egyiket, de ugye különböző szín, tehát hiába egyforma az a munka, mégis annyira... Mégsem egyforma. Más, mindegyik. Mindegyiknek van egy kis lelke. Azt mondta, hogy eljárnak vidékre. Hova egészen pontosan? Tehát ilyen bőrzékre, tanfolyamokra, tapasztalatcserékre, klubok hívják meg önöket. Hogyan működik? Igen, Siegfried Foltvarró klubok hív. Siegfried Foltvarró klubok, jó. Foltvarró klubok hívnak bennünket, állandóan jönnek, mennek a meghívók, és akkor itt vannak kiállítások, úgy, mint mi is, meg vannak foltos napok, vannak háromnapos rendezvények, ott alvósak, mint egy tábor,
és hát most voltunk... Az az a hely, bocsánat, ahol hajnaltól késő éjszakáig... Így van, ahol nem kell aludni. Teljes szívvel, lélekkel, csak varna. Ahol nem kell aludni, és ott nem is álmos az ember, érdekes. Aztán hazajön és egy hétig alszik. Voltunk Egerbe, Mezőtúron, Hajdúszoboszló, Kisújszállás, Pesten volt. Tehát ez úgy működik, hogy szintén kapunk meghívót, és akkor milyen távolság, ki szeretne menni, és akkor a klubunkban mindig valahol képviselve vagyunk. Aktívak a klubtagok egyébként ilyetén szempontból? Igen, igen, igen. Hát az idősebbek már azért nem szeretnek ott aludni, de elmenni mindenféleképpen mennek. Beszéljünk akkor a tegnapi nagy napról, még ugye ülepszik ez a történet, ez a dolog. Hogyan zajlott ez a kiállítás, a megnyitó, milyen érzések voltak például önben vagy a klubtagokban a tegnapi nap folyamán? Hát nagy izgalommal vártuk, mint mindig, izgultunk, hogy minden simán menjen, jó legyen, szép legyen. Hétfőn raktuk föl a kiállítást, és hogy minden jó legyen szintén, csak ezt tudom mondani, tehát nagyon-nagyon izgultunk, és próbáltunk egy kis újdonságot is belevinni, hogy belépéskor mindenki természetesen ajándékot kap, amit minden évben szokott, de most kapott még egy tombola jegyet is mellé, és készítettünk egy kicsit értékesebb dolgokat, és a kiállítás megnyitó végén ezt kisorsoltuk. És egy kezdő foltvarró nyerte meg a nagy takarónkat, amit közösen készítettünk, mindenki készített egy blokkot bele, igen, az volt a fődíj. Meghívott vendég is fellépett ezen a kiállításon, mit lehet erről tudnunk, és egyáltalán hogyan esett rá a választás? Hát az egyik foltvarrónk Márkusné Marian, és az ő lánya Judit színművésznő, és ő ajánlotta föl, aminek nagyon-nagyon örültünk, és természetesen elfogadtuk, hogy ő föllépjen nálunk. Mivel szórakoztatta a jelenlévőket? A 60-as, 70-es, vagy 50-es, 60-as évek slágereiből énekelt egy kis csokrot nekünk. Hány kiállító volt gyakorlatilag a tegnapi napon? Összesen hány ember munkáját dicséri a tegnapi kiállítás? Hát körülbelül 20 ember, mert ugye jövünk, megyünk, tehát nagyon képlékeny a csoport. Jövünk, megyünk, nagyon képlékeny a csoport. Gyakorlatilag hány tagja van hivatalosan ennek a klubnak, és hány aktív tagja van? Tehát gondolom, vannak olyanok, akik csak néha csatlakoznak, vagy néha készítenek egy-egy dolgot. Igen, vannak levelező tagozataink is, egy páran, ők sajnos, hát dolgoznak, tehát ez nagyon-nagyon időigényes ez a patchwork, ezt tudom rá mondani, hogy ez nagyon időigényes, munka mellett nagyon nehéz, de hogy ugye nagyon szeretik csinálni, ezért vannak a levelezőseink, akik néha-néha tudnak eljönni, nagyon aktív tag az a 15. Az a 15 fő, és összesen 22-en vagyunk. Mit lehet arról tudni egyébként, hogy ha mondjuk neki kezd valaki, beszéljünk csak, ugye ha jól tudom, akkor belépő ajándék az mindenkinek egy papír zsebkendőtartó volt, tehát ha mondjuk valaki egy ilyet szeretne elkészíteni, és mondjuk kezdő, illetve van rutinja, akkor mennyi az az idő, amennyi alatt ez elkészülhet, és utána vegyünk egy olyat is példának, hogy egy nagy takaró, hogyha valaki annak neki kezd egy nagy ágytakarónak, na az mennyi időt vesz igénybe? Kezdőként a nagy takarót? Hát kezdőként is, gyakorlottként is, tehát ezt a kettőt így viszonyítsuk már, mert ugye a zsebkendőtartó picike, aki esetleg kedvet kapna most, ha látja riportunkat. Hát ha egy nagyon kezdő, akkor egy olyan fél óra alatt ez a zsebkendőtartó megvan. Egy nagyon profinak megvan már azért 10 perc alatt, ez egy egyszerűbb dolog. Egy nagy takaró, egy profinak is egy jó hónap, ha gyönyörű munkát akarunk, már pedig mindig azt akarunk kiadni. Hát egy gyakorlatlannak mondhatnám azt, hogy olyan 2-2,5 hónap is van. Mert ön például mennyit szokott munka után, munka mellett foglalkozni a foltvarrással? Hát én elég sokat szoktam, ilyen éjszaka egy óráig is varrok, és akkor reggel kelek, de nagyon-nagyon szeretem. Gondolom egy ilyen kis varrósarok be van otthon rendezve, egy kis privát szféra erre a célra. Igen, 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 be van. Mondjuk azt sajnálom, hogy nincs egy külön varrós szobám, csak egy kis sarkom, de majd még arra is sor kerül, hogy megvalósítsuk. Ugye ő már egy éve vezeti ezt a klubot. Mik a tapasztalatok? Hogyan értékeli a saját munkáját? Hogyan tudja tartani a kapcsolatot a tagokkal?
Hát ugye ma az internet világában ez már nagyon egyszerű. Van a Facebookon zárt csoportunk, nyílt csoportunk, itt a lányoknak írom a levelet. Én imádom őket, lányoknak hívom, mindegy, ki hány éves, nagyon szeretik. Tőlük is azt a visszajelzést kapom, és azt is érzem, hogy nagyon szeretnek, és támogatnak, bátorítanak, jól csinálod, és csináljuk, és csak ilyen pozitív dolgokat kapok, és ezért öröm ezt csinálni. Hol szoktak találkozni? Most van egy fix hely a városban, ahol esetleg összegyűlnek, és mondjuk hetente egyszer-kétszer vagy havonta tudnak találkozni, és egy kicsit alkotni, tapasztalatot cserélni. Hát mi annyira szeretünk járni, hogy mi hetente járunk a klubba, és nem hagyjuk ki, akármilyen rossz idő is van. Minden héten szernel járunk a Csokonai Könyvtárba, és ott kaptunk egy kis termet, és ott cserélünk tapasztalatokat. Néha egy kicsit varrunk is, de főleg mintacsere, átbeszéljük, hogy kell varni, és akkor következő órán megnézzük ki, hogy boldogult vele. Ha nem boldogult, akkor segítünk, hogy mit, hogy kellene. Honnan szerzik az alapanyagokat? Ugye azért ehhez kell cérna, kell a foltoknak alapanyag, ugye anyagokra van szükség. Vannak-e támogatók, vannak-e segítők, rokonok adnak-e használatlan akár mondjuk ágynemű húzatot, amit mégis meggondoltak, vagy nem olyan minőségű, amit szeretnének, vagy esetleg régi elhasznált anyagokat, akár gondolok itt farmernadrágra, amit már nem hordunk, tehát miből tudnak alkotni? Hát mindenevők vagyunk, erre ezt tudom mondani. Szoktunk kapni, a lakosság is ajánlott föl anyagot, és nagyon köszönjük, tőlük is szoktunk kapni, természetesen veszünk, a karcagi rokkaméteráru az nekünk nagyon jó kis beszerzőforrás, de az internet is, azt mondhatom, és hogyha mi eljutunk ugye ilyen varrós napokra, kiállításokra, ott is mindig van egy különleges méteráru felhozatal, és akkor abból is tudunk. Most legutóbb például mezőtúron voltunk, és Hódmezővásárhelyről jött egy méterárus és eszközárus, hát ott beszereztünk olyan újdonságokat, hogy most próbáljuk majd azokat hasznosítani, mert még van is, amit nem tudunk, hogy kell használni, de ki fogjuk találni. Hagyomány volt itt a városban a korábbi éveket tekintve, hogy ilyen varrós napokat rendeztek, ilyen 3-4, tehát ilyen többnapos varrós napokat. Folytatják ezt a hagyományt, lesz erre lehetőség, ugye régen a déli négisz alatt szervezték ezt meg, tud erről esetleg valamit, vagy szeretnének valamilyet összehozni, megvalósítani, ugye ez azért nagy munka egy ilyet megszervezni. Hát ez őrületes nagy munka, egy ilyen tábort összehozni, nagyon szeretnénk, mert minden évben jönnek a levelek, hogy a karcagi tábor az milyen jó volt, és hogy mennyire hiányzik. Tavaly elindult egy kis próbálkozás, de nagyon-nagyon nagy munka, nehéz, mindenféle szempontból, tehát nem tudom megígérni. Habár nagy igény lenne rá, igen. Igen, nagy igény lenne rá. A Dunántúlon olvasunk nagyon sok ilyen tábort, és nagyon szeretnénk eljutni, de megmondom őszintén, hogy anyagilag is ez nagyon költséges egy ilyen tábor. És ugye nekünk a Dunántúl nagyon messze van, és hogy itt ezen a keleti régióban, hogy nincs. És hát ugye karcag lenne, hát nem ígérem, de próbálkozunk vele. De tavasszal volt egy egynapos varrós napunk, ami nagy siker volt, 80 fő jött el az ország minden tájáról. Tehát nem csak karcagiaknak szólt nem, ez a nap. Ez nem csak karcagiaknak, és az nagy siker volt, és most tavasszal szeretnénk megint egy ilyen varrós napot. Ha már a tavaszról beszélünk, akkor nem tudom, hogy mennyire értesült róla a város lakossága, bár azért próbáltuk hírul adni több fronton is, hogy meghívást kaptak az egyik televíziós csatornába. Ez hogyan történt? Igen, voltunk a Duna TV-ben, a Családbarát magazinban. Nagyon érdekes volt. Drahota Andrea művésznő szerepelt egy régebbi adásukba, és megláttuk, hogy ő foltvarrós. Ő nagyon szereti. És ennek apropóján jött, hogy vagy a varrós napunk előtt állunk, és hogy vendégnek meghívnánk a művésznőt, hogy ez egy kis extra lenne részünkről. És akkor ugye írtunk a tévének, levelezések, és akkor ők kitalálták, hogy hát akkor hívjuk meg élőadásba személyesen, és így jutottunk el a tévébe, és ott még mi is mutattunk egy-két apróságot a varrós sarokba. Hogy érezték ott magukat? Hát nagyon izgatottan.
Szóval ez nagyon-nagyon érdekes belülről látni egy ilyen felvételt. Készülnek-e hasonlóra? Már kaptunk azért híreket ezzel kapcsolatban. Volt egy megkeresés, de sajnos annak nem tudtunk eleget tenni, mert szintén a varrósarokba kellett volna menni, de több generációs. És nagymama unokát vártak. És mondtuk, hogy nálunk ilyen nem volt, csak olyan volt, hogy keresztlány, anyós, ilyen, de hát unoka, nagymama nincs, és most ők ilyet vártak, hát sajnos ennek nem tudtunk eleget tenni, úgyhogy most erről lemaradtunk. Akinek van esetleg ideje arra, hogy kipróbálja ezt a tevékenységet, és mondjuk megtetszik neki, szeretne csatlakozni ehhez a klubhoz, akkor hogyan teheti ezt meg? Ugye ma már telefon, internet, rákereshet esetleg a Facebookon, a csoportra, vagy hogyan lehet jelentkezni? Várnak-e új tagokat még? Mindig várunk új tagokat, megint el kell mondanom, helyszűkében vagyunk, nagyon kicsi az a terem sajnos, de mindig várunk új tagokat, akik nagyon lelkesednek érte, és aktívak, és nagyon szeretnék, nagyon szívesen segítünk bárkinek, bármit megmutatjuk, tanítgatjuk. Hát én úgy gondolom, hogy ismerik a karcagi foltvarrókat, és hogyha nem általam, egyik társam által, Facebookon, telefonon, biztos, hogy valamelyikünket megtalál, segítünk, hogy mikor, hol vagyunk, és akkor szívesen várjuk. Készülnek-e egy következő kiállításra? Régen volt karácsonyi kis kiállításunk. Én most úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon sokat dolgoztunk, és annyira ez most késő ősz már nekünk, ez az október. Mindjárt itt a december. Mi most próbálunk egy kis jótékonysággal készülődni, ami még titok, és nem árulhatok el róla semmit, de nem lesz karácsonyi kiállításunk. Tehát akkor jövőre... Nagyon közel van egymáshoz. Jövőre azonban gondolom, hogy vannak már tervek. Hát most végül még az év vége fele vannak a tervek, ez a karácsony jön most, ugye most ezen dolgozunk, hogy kinek és mit kellene, aztán gondolom karácsonykor mi is egy kicsit leengedünk, és majd inkább januárba tervezzük meg az évünket, akkor szövegetjük, hogy akkor mi lesz ebbe az évbe és hogy. Végezetül azt szeretném még megkérdezni, hogy meddig látogatható ez az őszi kiállítás. Ugye azt tudjuk, hogy a volt Hemó épületében, a ifjúsági ház első emeleti nagytermében van a kiállítás, meddig várják az érdeklődőket? 20-áig várjuk az érdeklődőket, hát 20-a délutánig, mert 20-a este már leszedjük. Köszönöm szépen, hogy itt volt, gratulálunk a kiállításhoz, és további sok sikert kívánunk. Köszönjük szépen. És jó varrást. Köszönjük szépen! Köszönöm, hogy itt volt, kedves nézőink, már megköszönöm figyelmüket! Kedves nézőink, most az elmúlt napok fontosabb városi eseményeit összefoglaló karcagi híreink következnek. Köszöntöm nézőinket, Kunhegyesen vagyunk a Dózsa iskolában, ahol nagyon szép sportpályát avattak. Erről beszélgettünk Szabó András polgármester úrral. Gondolom, hogy mindenki örömmel vette birtokba ezt a pályát. Természetesen a gyerekek örülnek legjobban, meg az iskola nevelői, a testnevelői, hogy ilyen jó körülmények között tudják megtartani a testnevelés órát, hisz végül is közel van a sportcsarnok, ami szintén tulajdonképpen nekik építettünk, az is a legmodernebb a megyébe, hisz az is nemzetközi sportpadlóval rendelkezik, ez is most a legújabb technikával készült, 25 millió forintba került, amit adott az MLS, és ehhez még 10% önerőt kellett hozzátenni, úgyhogy nagyon kedvezmény, jó kapcsolatban vagyunk az MLS-szel, hisz előzőleg a műfős pályát is ilyen konstrukcióval építettük a sportpályán, úgyhogy nagyon örülünk neki, és hát a gyerekek is. Itt látjuk, hogy kézisek is birtokba vették, itt beszélt arról, hogy a focisták is egészen élénken játszanak, de mely sportágok népszerűek még Kunhegyesen? Hát még a röplabda. Tehát ez a három sportág a legnépszerűbb. Nyilván a futball az
az most a megye másodosztályban vagyunk sajnos, kiestünk, de hát azon leszünk, kunhegyesiek játszanak, tehát nekünk nincsenek ilyen idegen játékosaink, kiöregedett MB2, MB1-es játékosaink, nekünk csak kunhegyesi fiatalok vannak, van egy kenderesi, de ő is itt dolgozik tulajdonképpen, tehát úgy gondolom, hogy ez az út nekünk, amit a képviselőtestület is megszabott, kunhegyesiek játszanak, és így a közönség is nagyobb az érdeklődése, magányának érzi jobban a csapatot. Itt beszéltünk a profikról, de beszéljünk az amatőrökről, tehát mennyire jellemző az amatőr sport? Hát tulajdonképpen mindenki amatőr kunhegyesen, de vannak olyan baráti társaságok, közösségek, akik különösen a sportcsarnokban, ezen a 20-40-es pályán futballoznak, egész évben szinte megy a bajnokság, de hát ezek tényleg amatőrök, bárki alkotta csapatot, hisz végül is 6-7 emberből már van egy közösség, gyakran kijárnak, de valamennyi kevés teremdíjat fizetnek, a gyerekek nem, tehát a iskolásoknak ingyen van, de ezeknek a társaságnak néhány forintba belekerül, de ettől függetlenül igen népszerű. Mi az, amit még szeretne a sportterén az önkormányzat, tehát valami hasonló pályázat, vagy szeretnének még valamit építeni? Hát sportcsarnokunk van, pályáink nagyon rendben vannak, még a lelátót lehet korszerűsíteni, fedett lelátó, mert egy része ugyan fedett már kint a labdarúgó pályánknak a sporttelepen, és ugyanakkor még a futópályát is szeretnénk esetleg rekordtánra borítani, mert vörös salakos, nagyon szépen rendben van ez is, de sokkal jobb azoknak a futóknak, akik önszorgalomból, tehát nem versenyszerűen sportolnak, még ez is. Tehát van feladatunk még, úgyhogy nem állunk le ezen a területen sem. Akkor én még több sikeres pályázatot kívánok Önöknek. Nagyon köszönjük, ránk fér. Dr. Fazekas Sándor főnési miniszter úr avatta föl a pályát, itt már birtokba is vették a gyerekek, elindult a szurkolás. Ez egy nagyon szép pálya, és gondolom, hogy örömmel adta el. Hát nagyon örülök annak, hogy ez a fejlesztés megvalósult. Ez egy világszínvonalú pálya, és a kézilabda, a foci, kosárlabda és más sportákhoz is igénybe vehető. Tulajdonképpen szinte független az évszakoktól, tehát akár az iskolai testnevelésbe, de azon kívül is a város sport életébe egy újabb lehetőség nyílt meg általa. Én arra számítok, hogy a Dózsa iskola, illetve Kunhegyes város lakossága megkedveli ezt a pályát, amely egy hasznos együttműködésnek köszönheti a létét, hiszen a Emberi Erőforrások Minisztérium, a Magyar Labdarúgó Szövetség és a Városi Önkormányzat közös pályázata az, amely nyert. Bízom benne, hogy lesz folytatás is itt, azért Kunhegyesen nagyon komoly sportélet van, sportcsarnok, egy műfüves pálya és ez a rekordtán pálya is ezt a sportéletet erősíti. Az előbb polgármester is elmondta, hogy tulajdonképpen ideális a pálya adottságuk, már nagyon sok minden nem is hiányzik, de reméljük, hogy lesznek még pályázatok. Hogyan látja itt a környéken, mennyire tudnak pályázni a kisebb önkormányzatok ilyen modern pályákra? Nem túl nagy az önerő. Vannak önerő nélküli pályázatok is. Éppen Tiszorofon tegnap egy ovi foci pályát adtunk át, és még jó néhány építkezés zajlik. Lassanként minden településen lesz ilyen pálya, és ahol nincsen, mondjuk nem olyan nagyok a távolság, hogy ne lehetne átjárni egy már meglévő pályára, edzéseket tartani, sportversenyekhez is kiváló. Én azt fontosnak tartom, hogy a vidéki életminőség az ne maradjon el a várositól, tehát azokat a szolgáltatásokat, beleértve az iskolarendszert, óvodát és az ehhez kapcsolódó sportlétesítményeket is biztosítanunk kell, amiket máshol már kiépítettek, vagy folyamatban vannak. Akkor reméljük, hogy még sok hasonló pályavaton lehetünk, és itt közben nagyon szurkolag, nem tudjuk, hogy áll a meccs, de akkor nézzük egy kicsit a meccset, köszönjük szépen! Köszönöm szépen! Köszöntöm nézőinket, Kisűszálláson vagyunk a Pompon Parkban, hiszen most avatták föl Csukás István pomponjáról készült szobrot. Dr. Fazekas Sándor főnési miniszter úrral beszélgetünk. Visszahozta a gyerekkorát most ez a fél óra? Nagyon megható ez a kis szobor, és szerintem a mi generációnk az már Csukás István
mesefiguráinak a bűvkörében nőtt fel. Nekem különösen a Süsü a sárkány volt egy maradandó élmény, Bodogi Gyulának a hangjával, ha jól emlékszem, a hangulatos zenével, de Pompon is, Gombóca Artúr. Ez része a gyermekkorunknak, és úgy látom, a mostani gyermekek is ebben a világban vannak, ebben a világban élnek. Magyarországon nem túl sok meseíró van, a magyar irodalomban ez a műfaj, ez nem túlságosan elterjedt, és én büszke vagyok arra, hogy Csukás István kisújszállási, nagykunsági ember, ide való a mi földünk, és máj napig megörvendezteti a gyermekeket is, de a felnőtteket is írásaival, mesefiguráival. Én kívánom azt, hogy jó erőbe, jó egészségbe alkosson még hosszú időn keresztül. Kisújszállásnak pedig, a kisújszállásiaknak gratulálok ehhez a kis hangulatos szoborhoz, hiszen a város egy újabb kellemes helyjel lett gazdagabb. Itt én már vagy 50 éve járok ezen a szakaszán a főtérnek, és nem is vettem észre, de azt hiszem mások se vették észre azt, hogy itt még milyen jobb mutatni egy ilyen alkotás. Hát itt tényleg birtokba is vették a gyerekek, hiszen már fogdossák, nézik, fotózkodnak. Elérte a célját a város, reméljük, hogy a Süsü játszótér is, hiszen hallottuk, hogy az is lesz, úgyhogy újabb Csukás elevek lesznek majd a városban. Ez egy nagyon kellemes elképzelés, látszik az, hogy jó a kisugárzás a helynek, a Süsü játszóteret pedig szintén egy eredeti ötletnek tartom. Szívesen segítek abban, hogy megvalósuljon, hiszen biztos, hogy a helyben élő gyermekeknek, de akik máshonnan ide érkeznek, azoknak is maradandó élményeket fog nyújtani. És hát az előbb elárulta, hogy Süsü volt az egyik kedvenc mese alakja, úgyhogy reméljük, hogy megvalósul. Köszönjük szépen! Köszönöm! Köszöntöm nézőinket a Délini Kulturális Központban, egy szakmai konferencián Kovács Szilvia a polgármester asszonyon arról beszélgetünk, hogy miért is fontos a digitalizálás világában a vállalkozóknak napra késznek lennie. Így van, ez egy nagyon fontos konferencia, és örülök, hogy végre ez a program elindult, és én bízom abban, hogy sikereket is fog elérni, hiszen egy vállalkozás életében nagyon fontos az, hogy megfelelő informatikai háttérrel rendelkezzem. Én úgy gondolom, hogy a mi vállalkozóink, a mai kor vállalkozói főleg abból a korosztályból tevődnek össze, akik még nem tanultak informatikát. Ez számos nehézséget jelent számukra, hiszen nem ebben nőttek föl. Nem szocializálódtak ebbe bele, és nekik nem hétköznapi dolog az informatikához, a számítástechnikához fordulni. Nem ismerik, tartanak, félnek is tőle, és ami a legveszélyesebb, nem tudják, hogy mennyi előnnyel járhat ez. De ez az előny csak akkor előny, hogyha ez egy jól megszervezett, jól megtervezett és tudatosan jó szakmaisággal felépített informatikai rendszer. Én úgy gondolom, hogy ebben nyújt segítséget ez a program. És hát reméljük, hogy sok olyan hasznos információhoz is jutnak, hogy milyen pályázatok vannak, hiszen ma már azért az internet világában több ezer pályázat közül lehet, hogy pont most fogja megtalálni azt, ami éppen az ő vállalkozásához szükséges. Így van, az internet világa nagyon sok információval szolgál számunkra, de valljuk be őszintén, nagyon könnyű is elveszni ebben, és a vállalkozóknak nem egy területen, hanem bizony több területen van szükségük a segítségre, hiszen egyrészt oktatni kell őket arra, hogy az informatika minimális tudását megszerezzék ahhoz, hogy döntést tudjanak hozni, és segítséget kell nyújtani nekik abban, hogy melyek azok a pályázati lehetőségek, amelyek szoftverek, eszközök, vagy pedig egy egész informatikai rendszer megteremtését segítik majd számukra megteremteni. Én úgy gondolom, hogy ezek az információk mind-mind segíteni fognak abban, hogy ezeket a hiányokat pótolják, és egy picit fölzárkózzanak a többi országok informatikai felkészültségéhez. Akkor már megérte ez a mai szakmai nap. Köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen! Szép jó napot kívánok! Szeretettel köszöntünk mindenkit a Modern Vállalkozások programjának mai szeptember 21-i karcagi rendezvényén. És akkor meg is kérném alpolgármester asszonyt, Kovács Szilviát, hogy tartsa meg nyitó beszédét. Tisztelt ügyvezetők, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves vendégeink! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket Karcagváros önkormányzata nevében. Először is engedjék meg, hogy átadjam Önöknek Dobos László polgármester úr szívélyes üdvözletét, aki hivatalos elfoglaltsága miatt nem tud részt venni ezen a rendezvényen, de úgy gondolom, hogy eszmeiségben és lélekben velünk van. Amikor megkaptam tőle ezt a feladatot, köszöntsem Önöket,
egy kicsit megnobbant a szívem, bevallom őszintén, hiszen rögtön hazai pályán éreztem magam, mert én is vállalkozó vagyok. Tehát nagyon aktuális ez a kérdés a vállalkozások tekintetében, hiszen a vállalkozói világ egy más világ. Nincs az a biztonság, amit egy állami vállalat, egy szervezet tud nyújtani egy dolgozónak. A vállalkozónak bizony-bizony a legtöbb esetben magának kell megküzdenie minden nehézséggel, kitaposni a sokszor járatlan utat, és nagyon nehéz döntéseket hozni, sokszor akár információ hiányában is. Ilyen feladat és kihívás úgy gondolom a mai világunk informatikai, digitális világa is. Nem könnyű a feladat már csak azért sem, mert a legtöbb vállalkozás, és nézzünk végig magunkon, az a korosztály, amelyik nem tanult informatikát, számítástechnikát annak idején. Mi, valljuk be őszintén, nem ebbe nőttünk bele, mint a mostani gyerekek. És így aztán a legtöbben idegenkednek, és bizony sok esetben félnek is ettől. És ami a legveszélyesebb dolog, nem tudják, hogy milyen lehetőségei vannak az informatikának, a számítástechnikának, ennek a digitális világnak. És itt kapcsolódik be az én vállalkozóságom. Ezt meg tudom erősíteni, hiszen én közel 10 évig voltam főállású egyéni vállalkozó, és ennek jegyében számítástechnikát, informatikát oktattam felnőtteknek, és ezt követően érettségére épülő képzéseken fiatal 18-20 éveseknek. És én tudom, hogy milyen nehéz 30-40-50 évesen beülni a padba, és akkor megismerkedni a számítástechnika világával. És bizony a mi korosztályunknak ezt szinte mindenkinek meg kell tennie, hiszen ahogyan már az elején hangsúlyoztam, mi nem tanultunk számítástechnikát, nem voltak informatikai óráink. De a mostani fiataloknál sem annyira egyszerű a helyzet. Ők ugyan tanulnak informatikát, de bizony-bizony nagyon sok hiányossággal érkeztek a képzéseinkre, hiszen nagyon sok esetben vagy technikai felkészültségük nem volt a képzőintézményeknek, vagy pedig más egyéb okból kifolyólag sokszor játszottak, de mégsem úgy tanulták meg az informatikát, hogy azt hathatósan és hatékonyan, gazdaságosan tudják alkalmazni az életbe kikerülvén. Én bízom abban, hogy ez azóta, mióta nem vagyok ezen a területen, változott, de úgy gondolom, hogy mindenki számára fontos az, hogy a képzés, a tudás az mindig frissítve legyen, hiszen az informatika világa az, amelyik talán a leggyorsabban változik. És itt jön be a vállalkozóknak a nehéz feladata, hiszen túl azon, hogy az ismeretlenség félelmét, az ismeretlenség tudás hiányát leküzdve, még ezzel is szembe kell nézniük. Ezért is nagyon fontos, hogy ez a program életre kell, létrejön, hiszen így meg tudják adni a vállalkozóknak azt a segítséget, amire bizony nagyon nagy szükségük van. Egyrészt oktatni, tájékoztatni őket, mik azok a lehetőségek, amikkel élhetnek, amiknek jó, ha birtokában vannak, hiszen így hatékonyabban, gazdaságosabban tud működni a vállalkozások. És mik azok a lehetőségek, amelyeket igénybe tudnak venni ahhoz, ha nem is tudják megtanulni a számítástechnikát, vagy esetleg annyira be vannak oltva ellene, vagy nincs idejük rá, akkor milyen szakembereket hívhatnak, és kell hívniuk segítségül ahhoz, hogy ezt a hiányt így pótolni tudják. És mik azok a lehetőségek, amelyeket pályázati úton mindehez igénybe tudjanak venni. Örülök annak, hogy Karcag és térsége vállalkozói itt vannak, hiszen Karcag nagyon sok sikeres vállalkozásnak ad otthont, és mi nagyon büszkék vagyunk a mi vállalkozóinkra. Azért kíváncsi lennék, hogy nekik milyen az informatikai hátterük. Tudom, hogy sokan küszködnek ezzel, és én bízom abban, hogy ez a program nekik is segítséget fog nyújtani az elkövetkezendő időkre. Szeretnék gratulálni a program kitalálóinak,
a program megszervezőinek, és én kívánom, hogy ez a program váltsa valóra az eredeti elképzelést, elhatározást, és tényleg kézzelfogható eredményekben nyújtson segítséget a vállalkozások mindegyikének. Kívánok a mai naphoz az előadóknak sikeres előadást, önöknek pedig, kedves hölgyeim és uraim, jó informálódást, és kívánom, hogy minél gazdagabb, értékesebb hírekkel, lehetőségekkel térjenek haza. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! A konferencia egyik előadóját, Kriss Tibort kérdezem arról, hogy miért is hasznos karcagi vállalkozóknak ez a mai szakmai nap, és milyen projektekről tartanak tájékoztatót. Ez a karcagi rendezvény a környékbeli karcagi és karcag mozás között élve tartozó vállalkozásoknak több elénnyel járhat. Információt szerezhetnek a Vállalkozz Digitálisan programról. Ebben a ZEN program keretében a vállalkozásoknak lehetőségük van informatikai rendszerüket fejleszteni, méghozzá uniós forrás felhasználásával, amit még az önerő csökkentése érdekében hitellel is támogatnak. Nyilván ez a projekt arra ad lehetőséget a vállalkozásoknak, hogy igény szerint kisebb vagy nagyobb digitális lépést tegyenek a fejlődésük érdekében. Technikailag a program több lehetőséget biztosít az informatika fejlesztésére, alapvetően szoftverrendszerek megvalósítását támogatja, ezen kívül hardverbeszerzést is támogat. A mai napon a vállalkozások információt szerezhetnek arról, hogy milyenek a program lehetőségei. Továbbá az előadóktól mondhatnám azt, hogy jó tanácsokat kaphatnak arra vonatkozólag, hogy mire kell odafigyelni egy informatikai rendszer, akár bevezetésénél, akár működtetésénél. Tehát akkor itt tulajdonképpen utána van egy kötetlen beszélgetés, ahol személyre szabottan is tudnak segíteni az érdeklődőknek? Hát mondjuk azt, hogy egy korlátozott lehetőséggel, hisz egy kötetlen beszélgetés azért elég szűk kereteket ad a segítségnyújtásra. Én azt mondanám, hogy ami a nap folyamán az előadások kapcsán felmerült kérdés, vagy általánosságban az informatikai rendszer kialakítással kapcsolatban felmerülhet kérdésként, arra vonatkozóan a kerekasztal beszélgetésen iránymutatást tudnak adni az előadók, nyilván a saját területükön, az előadásokat érintő területeken, vagy akár a tapasztalatuk alapján általánosságban is. Akkor reméljük, hogy lesznek olyanok, akik most önöktől kapnak első kézből olyan információt, amit tudnak utána hasznosítani. Hasznos tanácskozást kívánunk! Köszönjük szépen! Köszöntöm nézőinket a Zöld Fagúti tagvodában, Halsányin és Szabó Ilonával beszélgetünk egy gyönyörű csipke fal előtt. Mi is van ma az óvodában? Ma kerül megrendezésre a Mihály napi vásárunk. Ilyenkor a tanév elején a Mihály napi vásár néphagyományát felevelítjük, és emellett ilyenkor szoktuk köszönteni az új gyerekeket. Az új gyerekeknek egy fogadalomtétel után ünnepélyesen és óvodánk óvodásaival fogadjuk, és utána egy vásári forgatagban pedig együtt vehetnek részt a szülők, a gyerekek, ismerkedhetnek egymással, és ez egy közös délután, amikor a családok is együtt lehetnek, megismerhetik egymást, és méltón tudjuk kezdeni a tanévet. Hány új óvis van? 20 új gyermekünk van ebben a tanévben, fiúk, lányok vegyesen. Azt gondolom, hogy ők is nagyon várják ezt a mai napot. Tavaly, amikor lehetett vásárolni, egy fizetség az alma volt, most is így van? Igen, ez a hagyomány most is így van. Az óvonénikkel közösen az elmúlt időszakban vásárfiákat készítettünk a gyermekeknek, és ezeket úgy áruljuk, hogy egy alma, egy vásárfia, amelyet majd később az almát felhasználunk gyümölcssalátának, almának, süteménynek elkészítünk, és ezt az őszi hónapokban a gyerekek egészségvédelme érdekében tovább használjuk. Azt gondolom, hogy ez a mai nap adott minden ahhoz, hogy jól sikerüljön. Reméljük, hogy a kis ovisok is hamar megszokják az ovit. Köszönjük szépen! A mai napon azért nem csak a zöldfa ovisok, hanem a Csokonai és a Kuten úti ovisok is itt vannak, és úgy tudom, hogy ez egy projekt keretében megvalósuló rendezvény. Erről kérdezem Benini Kecskemét Janikót. Szeretettel köszöntöm a Karcag Televízió nézőit. A projekt
Gulyás Ferencné intézményvezetőm szólt nekünk, három tehetséggondozó műhelyvezetőnek, Tóth Jánosné Margónak és Muliszné Nagy Andrának és jó magamnak, hogy az Emberi Erőforrások Minisztériuma megkérdette azt a pályázatot, melynek címe Nemzeti Kulturális Örökségünk, és ebben kapcsolatban hármunkat kért föl, hogy írjunk egy pályázatot, és nagyon sikeres lett a pályázat eredménye, és nagyon boldogok vagyunk, hogy meghívást kaptunk ide a Zöldfa úti óvodába, Harsányiné Icukától, hogy itt az első projektünk megvalósulhasson. Itt azért már mindenki nagyon lázasan készült, tehát azt gondolom, hogy minden óvodában a Mihály nap az az első ilyen nagyobb rendezvény, de mi a projektnek a lényege? A projektnek a lényege, hogy hagyományokat őrizzük közösen, együtt a gyerekekkel és a szüleikkel. És ide is ellátogattak a pályázati projektben résztvevő óvodák képviselői, gyermekei és szülei, a Kuthenúti óvodából Muliczné Nagy Andi, az Iglice tehetséggondozó műhely, ez egy zenei tehetséggondozó műhely, ezen kívül Tóth Jánosné Margó itt a Zöldfa úti óvodában, Szóra Katénusz anyanyelvi tehetséggondozó műhelyt vezeti, és jó magam a Csokonai úti óvodában az Aprólábak tehetséggondozó műhelyt vezet. Azt gondolom, hogy ez minden adott ahhoz, hogy jó hangulat legyen, és azért gyönyörű kézimunkák között vagyunk, hiszen itt vannak mellettünk, alkotnak és bemutatóznak a helyi kézművesek is. Én azt kívánom, hogy akkor sikeres legyen a projekt, és sok-sok sikert önöknek. Köszönjük szépen, mi meghívtuk a helyi alkotókat, Pincésné Sós Gyöngyit, aki a kunsági hímzést és a gyöngyfűzést fogja bemutatni. Ezen kívül meghívtuk Fejesné Gabikát, aki a vercsipkét fogja bemutatni ezen a rendezvényen. És a helyi kismesterségek képviselőit, meghívtuk az ízőrzőket, Kovács Lajost és feleségét, Lajtos Katalint sajtkészítőt, és mindannyian elfogadták a meghívásunkat, és mindannyian itt vannak, és közösen a gyerekekkel és szülőkkel meg fogjuk tekinteni, hogy milyen dolgokat hoztak el nekünk a mai napra. Nem érzik a tévénézők az illatokat, de mi érezzük azért, hogy slambuc is készül itt az ovisoknak. Azt gondolom, hogy ez is hozzátartozik a mai naphoz. Köszönjük szépen! A projekt végén megvendégeljük a gyermekeket és a szülőket, és nagyon szépen köszönjük! Köszöntöm nézőnket, itt vagyunk a Délini Kulturális Központban és gyönyörű madarak között, hogy milyen madarak vannak itt, a Rovajó Sándorral beszélgetünk, hány településről és milyen madarakat hoztak a tenyésztők. Több mint 400 darab madár, 44 kiállítótól, 40 madárfajjal, 9 hüllőfajjal, 27 településről érkeztek kiállítóink. Ez a mai verseny egyben egy jeles verseny, hiszen a Hortobágy verseny ez. Mit kell erről tudnunk? Erről azt kell tudnunk, hogy 10 évig mi Dr. Hazai Béla emlékkiállítást tartottunk. Na most eljutottunk arra a szintre, hogy csak egy példát mondok. Jelenleg itt van a Ornitológiai Világszövetség alelnöke, mint vezetőbíró. Ezt tudni kell, hogy a világ összes madártartó országát ez a szervezet tömöríti, és eljutottunk egy olyan szintre, hogy már most nem ilyen bemutatósdi jellege van, hanem ez egy valódi versennyé vált, és egy külföldi barátunk, egy külföldi tenyésztőnek fogalmazódott meg a fejében, hogy ti miért nem Hortobágy kupát csináltok. Először én Nagykunra gondoltam, de úgy voltunk vele, ha ő találta ki, akkor megőrizzük ezt a lehetőséget, hogy ő is szívesebben jön hozzánk kiállítani, úgyhogy most is itt vannak a madarai, úgyhogy nem nekünk jutott sajnos eszünkbe, hanem egy külföldi barátunknak. Esetleg valami különlegességet, tehát mondjuk a legkisebb madár, legnagyobb madár, tud-e ilyet mondani? Igen, tudnék mondani. 7,5-8 cm a legkisebb madár, az aranymellű pinty. Ezen kívül most vannak már turákóink. Ami a legnagyobb talán a sárga bóbitás kakadu, ők olyan 45 cm nagyok, tehát e között, az intervallum között minden van. Mikor lesz az eredményhirdetés?
Az eredmény hirdetés az vasárnap délután 13 órakor lesz, de ne felejtsünk el valamit, ami benne volt a hirdetésünkbe. Szombaton délután 14 órakor az egyik madáridomítással foglalkozó tagunk, az tart egy papagájshowt, ahol megmutatja azt, hogy ezek a tollas, értelmes kis csodák mit tudnak megtanulni az embertől. Hát akkor gondolom, hogy ez is nagyon látványos lesz, és akkor reméljük, hogy nagyon sok díj itt marad a karcagi tenyésztőknél. Hát nem hinném, hogy nagyon sok, mert alapvetően arról van szó, hogy nem vagyunk mi annyira erősek, tehát, hogy mondjam, vannak olyan tenyésztők közöttünk, akik nagyon nagyba csinálják ezt, és azok sajnos nem karcagiak. Nem baj akkor is, hogyha nem a legfényesebb kupát kapják, hát, akkor igen. Is sok sikert kívánunk önöknek. Nagyon szépen köszönjük. Kedves nézőink, Háttér című magazin műsorunkban most egy tehetséges középiskolás diákot, Éliás Jánost mutatjuk be önöknek. Szeretettel köszöntöm a Karcag Televízió minden kedves nézőjét. Mai vendégünk Éliás János, a Karcagi Nagykun Református Gimnázium és Egészségügyi Szakgimnázium tanulója, akit szeretnénk önöknek bemutatni, hiszen a közelmúltban egy rangos elismerést vehetett át, országos első helyezett lett egy pályázaton. Szeretettel köszöntelek stúdiumban, örülök, hogy elfogadtad meghívásunkat. Én is köszöntöm a kedves nézőket. Beszélj nekünk magadról, egy picit mutatkozz be, kérlek, a kedves nézőknek. Hanyadikos vagy, ugye azt tudjuk, hogy a református gimnázium tanulója vagy. Igen, ahogy már említette a riporternő, kedves riporternő, a Karcagi Nagykun Református Gimnázium és Egészségügyi Szakgimnázium 11. osztályos tanulója vagyok, a 11. C osztály tanulója, matematika-fizika szakirányon. Na, mesélj nekünk akkor erről a pályázatról, ugye elhoztad az oklevelet, és ezt majd meg fogjuk mutatni a kedves nézőknek. Mi volt ez a pályázat, és hogyan indult? A reformáció 500. évfordulójára emlékezve már a korábbi években is rendeztek többféle megemlékezéseket, illetve versenyeket ezzel kapcsolatban. Ez idén került megrendezésre. Ez a protestáns iskolák rejtőzködő kincseit bemutató pályázatnak indult. Rejtőzködő kincseink, ez a pályázat címe is. Mit is jelent ez a rejtőzködő kincseink? Mit foglalhat ez magában? Ez a rejtőzködő kincseink az eddig fel nem dolgozott protestáns iskola, eddig még fel nem ismert, fel nem dolgozott tárgyi emléke, vagy esetleg öreg diákkal való interjú esetleg. Erre hogyan találtál, erre a felhívásra? Te találtad-e meg, vagy volt-e egy pedagógus az iskolában, aki egy picit terelgetett téged, segített, vagy esetleg fölhívta a figyelmed erre a pályázatra? Nem én találtam meg ezt a pályázatot, Türke Beáta a tanárnő, a református hittantanárom találta ezt a pályázatot, és tudta, hogy történelmi irányultságú vagyok, és biztosan elvállalnám, el is vállaltam ezt a megmérettetést. A könyvtárunk régi könyvállományát dolgoztam fel. És hogyan kezdted el a munkát? Hogyan lehet egyáltalán egy ilyen nagy munkának, meg gondolom azért ez egy nagy volumenű kutatást igényel, mindezt megvalósítani, hogyan álltál neki? Volt-e valami ütemterv, igen, vagy tanárnővel beszélgettetek erről, hogyan zajlott? Igen, a könyvtárban a legfőbb segítőm Domjáni Nagytünde tanárnő volt, ő koordinált engem az elején, hát átvitt a raktárba, a könyvtár raktárába, itt tároljuk a 375 kötetből álló régi könyvállományt. Ezeket először át kellett néznem, hogy végül is melyikből fogom összeállítani ezt a pályázatot. Majd utána elkezdtem latinul tanulni, mivel ezek közül, tehát ezek nagy része a latinul íródott deák nyelven. Tehát latinul íródott, ez jött ez az ötlet, autodidakta módon, volt-e segítséget? Hogyan lehet egyáltalán egy nyelvtanulásnak így nekiállni?
Hát a 9-es latin könyvet kikölcsönöztem a könyvtárból, de nagy segítségemre volt egy 10-es diák, Kis Szabolcs, illetve a legnagyobb segítségem Szabó Ildikó tanárnő, latin tanárnő együtt. És hogy haladtál ezzel a nyelvtanulással? Megálltam a nagyon alapszinten, amikor elolvasom és szótár segítségével megértem a szöveget. Beszélj akkor még erről a kutatásról. Mennyi időt vett ez igénybe, mennyi időt foglalkoztál ezzel a pályázattal, a kutatással, elengedtek-e tanórákról, vagy esetleg iskola után, tanulás mellett, hogyan képzeljük ezt el, hogyan végezted? Igen, körülbelül mindezek közül. A kutatást januárban kezdtem el, és június 30-án fejeztem be, mivel akkor volt a leadási határidő. Napi 2 óra. Tehát otthon is, és az iskolában is, hogyha elengedtek bizonyos tanórákról, ez általában a hittan, az énekzene és az informatika volt. Amikor elkészültél ezzel a pályamunkával, milyen terjedelmű lett ez? Hogyan láttad? Ugye azért az ember, mikor elkészül egy-egy dolgozattal, vagy egy pályázattal, akkor úgy érzi, hogy most ez jól sikerült, vagy ez nem annyira sikerült, jól megmutatta, de valakinek mi volt róla a vélemény? Kezdjük azzal, hogy te hogy érezted. Igen, én úgy éreztem, hogy ez egy jó pályamunka lett, és biztos voltam benne, hogy nem fogom abba hagyni. Ez így is lett, most is dolgozom egyébként a könyvekkel, folyamatosan dolgozom fel őket, és csoportosítom kategóriák szerint. 15 oldal volt a maximális terjedelem, ezt ki is töltöttem. Egyébként maga a pályamunka 50 oldal volt forrásokkal és képekkel együtt. Pedagógusok hogyan értékelték? Gondolom valaki azért ezt átnézte, megnézték. Igen, 3-an nézték meg. Domjáné Tünde néni, Türke Válta tanárnő és Szabó Ildikó tanárnő. És ők mit mondtak róla? Ők is azt mondták, hogy tehát nagyon jó és elküldhető. És igen, sok sikert kívántak. Ugye el lett utána küldve, június 30 volt a leadási határidő. Mikor volt a díjátadó? Hogyan kaptál előtte értesítést arról, hogy menned kell, tehát hogy közölték-e azt akár levélbe, akár e-mail formájába, hogy első díjas lettél, vagy csak egy meghívót kaptál? Mesélj nekünk az előzményekről, a díjátadás előzményeiről. Ez egy kétfordulós pályázat volt egyébként. Nyáron nem értesítettek engem, így maradt a könyvtár, nyáron is bejártam egyébként dolgozni. Utána szeptember közepén értesítettek, hogy hát inkább elején, tehát 10-én, én úgy emlékszem, szeptember 10-én értesítettek, hogy bejutottam a Kárpát-medencei döntőbe, mert egyébként egy erdélyi pályamunka is beérkezett, és itt egy prezentációs formában kellett előadni a kutatási eredményeinket, és ezt 12 percben kellett megoldani. Egy 3-tagú zsűri előtt, akinek a zsűri elnöke dr. Imre Mihály volt, ő könyvtörténész, tudomásom szerint. Előadtad ezt a prezentációt. Hány pályamunka volt egyébként? 12 pályamunkát hívtak be. És akkor ott már rögtön értékelték, vagy volt egy külön ünnepség a diátadóra, hogyan képzeljük ezt el? A diátadó és maga a verseny a Debreceni Református Kollégiumban volt, a díszteremben, és adtak rövid értékelést, de elvonult a zsűri, tehát így komplexebben értékelni. És akkor te kaptad meg az első díjat, milyen érzés volt? Én kaptam meg, hát mikor már beharangozták a második helyezettet, akkor... Akkor már sejtetted? Akkor már sejtettem, igen. A második egyébként egy debreceni kollégium, Debreceni Református Kollégiumi csapat volt, mert ez csapatverseny is lehetett volna. Én egyedül indultam. Az övéké is, tehát színvonalas volt, nagyon jó volt. Akkor gyakorlatilag el lehet azt mondani, hogy ezzel az első díjjal, amelyhez azért mi szívből gratulálunk, ez egy igazán nagy teljesítmény. Mondtad, hogy folytatod, gondolom, amikor már végezted ezt a kutatást, elmondtad, hogy nyáron is bejártál dolgozni a könyvtárba, akkor ez mire ösztönzött téged, amikor megkaptad ezt az első díjat? Megerősítette abban, hogy ezt folytatni kell, újabb lendületet vettél?
Igen, mindenképpen megerősített. Egyébként is folytattam volna, de ez így még nagyobb löketet vett ez a... Mi leszel, ha nagy leszel, mi szeretnél lenni? Igen, ez még egy érdekes kérdés. Ugye harmadikos vagy, vagyis 11-es, azért lassan már úgy el kellene dönteni. Két vonalban szeretnék, vagy az egyik, vagy a másik. Az egyik a közgazdaságtan, a másik a történelem. Ezt még nem tudom. Szívem szerint történész, vagy történelemtanár lennék. Most így ezt gondolom. Milyen tanuló vagy egyébként? Mit lehet tudnunk az iskolai munkásságodról? Hát iskolai munkás... Tanulmányi eredményeidről. Kitűnő tanuló vagyok, és igen, ezt igyekszem megtartani továbbiakban is. Mondtad, hogy latint tanultál, a többi idegen nyelvvel hogy állsz? Van esetleg nyelvvizsgád már? Van, angolból egy komplex középfokú nyelvvizsgám, a német még tervben van, azt még nem sikerült. Ha jól tudom, akkor te vagy az egyik olyan tanulójának a középiskolának, aki azon kívül, hogy kitűnő és van nyelvvizsgája, még számos dologgal foglalkozik szabad idejében. Itt mi az interjú előtt beszélgettünk arról, hogy mik is ezek. Én azon gondolkoztam közben, hogy jut mindenre időd. Te vagy például az, aki a Rubik kockával, mert azért így a városban ismerté vált. Mit lehet erről tudnunk? Mi az, amit te tudsz ezzel a Rubik kockával végrehajtani? És hogyan jött ez egyáltalán az életedbe? Én soha nem tudtam kirakni a Rubik kockának, talán még két oldalát sem. Igen. 2014-ben kezdtem el, jól emlékszem, mert akkor volt a 70 éves évfordulója a Rubik kocka feltalálásának. Ekkor mindenhol árulták a kockákat, tehát én úgy emlékszem, a Tesco-ból vettem az elsőt. Egy kis rozoga, tehát kockát. De ezt miért vetted meg akkor? Kíváncsi voltál arra, hogy ki tudod-e rakni, vagy úgy érdekelt ennek a mechanizmusa? Igen, kis testvéremmel együtt vásároltunk egyet-egyet, és azon versenyeztünk, hogy ki tudja hamarabb kirakni először. Neki sikerült egyébként. Azóta ő abba hagyta, én pedig már visszafogtam, igen, nem annyira foglalkozom már ezzel, de... Mire ment ki a játék gyakorlatilag, ha lehet így fogalmazni, hogy kirakjam, vagy utána már mikor ki tudtad rakni, akkor időre kirakni, tehát mit lehet erről tudnunk, hogyan lehet ebben fejlődni, és neked mi volt az úgynevezett csúcs, igen, amennyire alatt ki tudtad ezt rakni? Először ugye az volt a cél, hogy ki tudjam rakni, ez gyakran 3-4 percet is igénybe vett. Utána már kezdtem csökkenteni kezdtem az időt. A csúcs, a legjobb eredményem 20 másodperc volt. Ez nagyon érdekes. Azt mondtad, hogy ez most egy picit háttérbe szorult, most ezzel nem annyira foglalkozol, viszont van még egy érdekes hobbid, ezzel sem annyira sokan foglalkoznak a városban, ez a numizmatika. Ez hogyan jött az életedbe? Miket gyűjtesz? Honnan van forrásod? Numizmatika, ugye a pénzgyűjtés tudománya. Úgy kezdődött az egész, hogy kisgyermekkoromban, hát olyan 6 éves koromban talán ástam az udvaron, ilyen kis lapáttal, kis műanyag lapáttal, és találtam egy ekkora pénzérmét. Később újra elővettem, mikor már úgy a történelemben kezdtem el mozogni, hogy ez egy nem akármilyen pénzérme, 1800-as, és egy nagyon ritka verde jelű, ez a kis betű, ami jelzi, hogy hol verték az adott pénzt. Első Ferenc korából származik, 6 krajcáros, még arra is emlékszem. Ezt azóta is őrzöm. És innen indult el az egész. És hogy lehet ezzel foglalkozni? Tehát ezután utána kell olvasni, eljársz esetleg ilyen régiségboltokban, van-e ilyen közösség, aki ilyennel foglalkozik, tartod a kapcsolatot, cseréltek, adtok, vesztek, hogyan lehet ezt elképzelni? Igen, többféleképpen lehet pénzt gyűjteni, például én két forrást emelnék ki, az egyik a Debreceni Régiségvásár, az minden hónapban van kétszer, oda általában el szoktam menni, vagy a Facebookon különféle adok-veszek csoportból, kifejezetten erre a témára orientálódó csoportokban. Mekkora gyűjteményed van most?
300 érme és körülbelül 50 bankjegy. És mind magyar, mert kifejezetten ezeket gyűjtöm. Hogyan lehet azt tudni, hogy melyik az értékes? Mert gondolom azért ezek közt van értékes, értékesebb, még értékesebb, vagy nem túl nagy értéket képviselő. Tehát mennyi úgynevezett kutatómunkát igényel egy ilyen pénznek a realizálása, az értékének a realizálása? Először is meg kell nézni, hogy mennyit vertek belőle az adott korban. Ez ugye megmutatja, hogy mennyire ritka az adott pénz, ami felértékeli. Ez bármelyik katalógusban megtalálható. A másik az állapot. Különféle besorolások vannak, például az UNC az a legjobb állapot, a P, a poor, ugye az angol szóból szegényes, rossz minőségű, ez már nem képvisel numizmatikai értéket. Ezek között pedig számos szint van. A gimnáziumban, a református gimnáziumban már hírtattunk arról, Nagy Éva igazgatóhelyettesnő mondta el, hogy egy filmet is forgattak az iskolában, ha jól tudom, ez is egy pályázatra készült, és ha jól tudom, akkor ezzel a videóval nagyon összefügg a te neved. Mit tevékenykedtél te ennek a forgatásnak a kapcsán? Igen. A vasárnapi iskola, ez egy jótékonysági szervezet, melyben benne van Nagy Éva igazgatóhelyettes asszony, Türke Beáta tanárnő, illetve Nagy Jánosné Érénke néni, és még sokan mások. Velük mentem ki Erdélybe egy ilyen szolgálatra, ezt vettem filmre, a vasárnapi iskola szolgálatát. Körülbelül majdnem minden munkálatot én végeztem, tehát én vettem fel. Operatőr voltál. Operatőr, vágó, rendező, kameraman. Így van. Kivéve az animációkat a testvérem végezte el. Ezekhez nem értek annyira még. És ez ugye ez is egy pályázat keretein belül valósult meg. Ezzel milyen eredményeket értetek el? Igen, az Ökumenikus Diák filmszemlére készült ez a pályamű, 8 perces lett egyébként, és külön díjat érdemelt, illetve dicséretet, egy 32 GB-os pendrive-ot nyertem, amit azóta is hasznosítok. Milyen terveid vannak a jövőre vonatkozóan? Ugye mondtad, a kutatást szeretnéd folytatni. Mi az, ami még érdekel, és esetleg előtérbe kerülhet? Igen, a továbbra is az iskola történetével kívánok foglalkozni. Éppen dolgozom egy életrajzon, Bújk Béla tudós matematika-fizika tanár életútjáról, illetve munkásságáról írom. Ez is egy pályázat lesz, melynek leadási határideje október 2. Azon gondolkoztam most, ahogy beszélgetünk, ugye számos dologgal foglalkozol, ezek közt ugye van hobbi, mert ugye a numizmatika például hobbi, vagy akár a Rubik kockázás. Kutatsz, jól tanulsz, nyelvvizsgázol, szabadidődben mivel foglalkozol, ha van szabadidő? Tehát szokott-e olyan előfordulni a mindennapjaidban, hogy mondjuk csak fekszel és nézed a tévét, vagy a plafont, vagy esetleg olvasol? Van-e valamilyen szabadidős tevékenységed, amit szívesen művelsz? Igen, a Rubik kocka és a numizmatika, én ezeket is, illetve még talán a kutatást is, mert tehát élvezem, szeretem csinálni. Amikor nagyon nem tudok mit csinálni, nagyon nagy szabadidőm van, akkor olvasok. Most éppen a Trónok harca könyv, tehát a Tűz és Jégdala sorozatot kezdtem el olvasni, most tartok a második kötetnél. Akkor van még szabadidős elfoglaltság is. János, mi köszönjük neked, hogy bejöttél hozzánk egy interjúra, tanulságos volt, példát is mutatsz a korodbéli társaidnak, és kívánjuk, hogy nagyon sikeres legyél a jövőben, sok-sok kutatási eredményed legyen, és valósuljanak meg az álmaid. Köszönöm, hogy itt voltál nálunk. Nagyon szépen köszönöm én is. Kedves nézőink, már megköszönöm figyelmüket.
Kedves nézőink, mára megköszönöm megtisztelő figyelmüket, írjanak nekünk, vagy hívjanak bennünket bátran, és maradjanak velünk, mert egy rövid reklám után folytatódik adásunk a jövő heti viszontlátásra mindenkinek.